Mondjon életem! Szia, figyelj már, elkezdtem levágni a füvet. Ott a piros fűnyíró. Fejezd már be, mert ide feküdtem, meg elfáradtam. Akkor itt állok, oké. Már mindjárt úgyis én fajnapból levágom, mint te. Azt mondja, hogy... Na! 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 Ez így nem megy! Nem megy! Nem megy! A kurva ér! Aha, most! Nem indul! Miért nem indul? Nem indul! Istenem, valahogy le kell vágnom pedig a füvet. Jaj! Nem baj, megoldjuk. Megoldjuk. Elnyírom. Hajnó. Egyenletesen. Oké. Na életem, kicsit lefeküdtem, na? Na milyen helyzet? Jaj, szétvert a fűnyírómat, nem hiszem el! Nem indult! Jaj, mit csinált vele? Hát mondom, hogy nem indult! Azt most mivel vágod a füvet? Haladjál, mert elviszlek valahova. Jó van, sietek. Én sietek. Elviszlek valahova, siessé. Ja, hova viszel el? Hova? Hát átmegyünk anyuhoz. Mi? Adjad, akkor inkább ezzel vágom. Mi? Nem.